Sziasztok! Én Tomi vagyok, és köszöntelek a Sea of Thieves kalóznaplón. Ezen a csatornán hetente több alkalommal láthatsz Sea of Thieves témai videókat. Ha szeretnél napra kész maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. Ebben a videóban végre megnézhetjük, milyen újdonságokkal készült a Rare a Sea of Thieves 12. szezonjára. Mint ahogyan az korábban a szezon előzetes bemutató videóban láthattuk, jó néhány érdekes újítás van, amik rengeteg vicces szituációt fognak eredményezni. Kezdjünk is bele! Mint már arról tudhattunk, ezzel a szezonnal 2 új fegyver használatára nyílt lehetőségünk. Kezdjük a dobótőrrel. Ez a fegyver 3 módban használható. A könnyű vagy gyors támadás, ami 18-as sebez egy kalózon, a nehéz vagy erős támadás, ami 75 sebez. Sajnos, mint minden más fegyver esetében, ez állandó sebzésérték. Ennél a támadás típusnál rendkívül jól lett volna egy másodlagos lehetőséged is számításba venni, amikor hátulról támadsz meg vele valakit. Véleményem szerint ebben az esetben lehetett volna 100-asra módosítani ezen sebzést, adva ezáltal egy lopakadásra alkalmas támadási típust a játékosok kezébe. Elvégre maga a támadás animáció pontosan erre emlékeztet. Valószínűleg ennek megoldása túl komplikált lehetett, de a fejlesztők megemlítették, hogy aktívan monitorozzák az új és korábbi fegyverek közti balanszot, és ha úgy érzik, változtatásokat fognak eszközölni, ami mindenképpen pozitívum. Meglátjuk ezt, hogyan alakul majd jövőben. A harmadik mód ezen fegyver használata természetesen maga a dobás, mely jelen pillanatban 60-as sebzésértékkel bír, tehát 2 törnek kell átállnia ellenfeled, hogy sikeresen eltehesd őt láb alól. Ennek animációja véleményem szerint rendkívül jól sikerült, és maga a támadás lehetőséget ad remek, úgynevezett trickshotok kivitelezésére. Élmény a fegyvert használni főként akkor, ha kedveled a játékokban a gyors játékstílusra lehetőséget adó fegyvereket. Szép munka Rare! Double Barrel Pistol, azaz a dupla csövű pisztoly. Ez az új fegyver is rendelkezik többféle móddal. Lehetőséged van 2 gyors ütemű lövés leadni, melyek mindegyike 40-et sebez. Viszont ha úgy kívánod, a tűzgombot nyomva tartva fel tudod húzni a második kakast is, és egyszerre kilőni mind a 2 golyót. Sebzés különbség nincs, tehát ez esetben 80 lesz. Maga a fegyver használata, maradjunk annyiban, hogy szükségeltetik némi plusz csiszolás, hogy elnyeri végső formáját. A sebzés rendben van, viszont több alkalommal fordult elő velem, hogy az erős támadás beakadt, és nem voltam képes lőni. De ez minden bizonnyal javításra kerül majd, de messze nem tűnik annyira kidolgozottnak, mint a dobótőr. Viszont élmény vele csontvázakat elporlasztani, mivel az aranycsontig kivételével mindegyikük egy lövés csak. Nézzük az új ágyúgolyókat, melyből 2 is van. Scatter Shot. Ez egy főként közelről használatos ágyúgolyó típus, mely kilövés után 4 kisebb része válik szét, így okozva sérülést az ellenséges hajó több pontján. Egyelőre ezt még nem volt lehetőségem komolyabb harcokban kipróbálni, amikhez volt szerencsém, nem igényeltek különösebb megerőltetést, viszont egy dolog biztos. Ha szeretnéd, hogy minden 4 golyó el is érje a hajót, ha a sloopról van szó, nagyon közel kell lenned. Vannak kétségeim, hogy ez mennyire fog működni komolyabb képességgel bíró játékosok ellen, ugyanis ha túl közel vagy, ők az ő hajójukra fognak húzni a szigonnyal, vagy csak egész egyszerűen elpusztítanak Eye of Reach-el. Bonecaller. Ez egy eldobható ágyúgolyó típus, melyet természetesen ágyúból is ki tudsz lőni. Ha azt ellenséges hajón használod, 3 csonti fog megjelenni a hajón, megpróbálva ellenséget életére törni. Nem kifejezetten jelent kihívást megszabadulni tőlük, viszont ha a megfelelő helyzetben használod, vagy teszik azt ellened, nyújthat előnyt. Továbbá, ha esetleg problémát jelent a csontik legyőzése küldetésed során, dobj egyet a földre, és ők lemeccselik majd egymással a dolgot. Ezeket a csontvázerődökben érdemes keresni, viszont ne számíts tőzsölésre, szerencséd lesz, ha találsz 1-2 darabot fortonként. Horn of Fair Winds. Ez a kürtformájú eszköz lehetőséged ad többféle használatra. Segítségével plusz szelet és ezáltal sebességet tudsz juttatni vitorládba, de használhatod tűz kioltására a hajódon, vagy zuhanási sebességet csillapítására. De van ennél viccesebb alkalmazása is. Belefújva lehetőséged van barátaid arrébb fújására, valamint megakadályozhatod az ellenséges kalózokat vele, hogy feljussanak hajódra.
Arról nem is beszélve, hogy ezáltal akár lehet saját motorcsónakod is. Kötélpályák és szigony kötélen egyensúlyozás. Előbbit különböző outpostokon, nagyobb szigeteken találod, ahol a fejlesztők úgy gondolták, hogy érdemes ezekkel felgyorsítani a közlekedést. Nem váltja meg a világot, de mindenképp jobb a újítás. Utóbbi viszont már érdekesebb. Hajót szigonyát használva, ha kilöved azt egy hajóra, képes leszel felállni a kötélre, és átgyalogolni oda, ha sikerül megtartanod egyensúlyod. Ha egy szigetre vagy sziklára lövöd ki, eljuthatsz oda anélkül, hogy vízbe mártanád magad. Ha viszont túl magasra próbálsz eljutni, a játék fel is hívja erre figyelmed, viszont a szigony másik végéről így vissza tudsz csúszni hajódra, akár a kincseddel a kezedben együtt. Minden új Sea of Thieves szezonhoz új Season Pass is jár, melyen 100 szintet, és velük együtt jutalmat kaphatsz. Ha pedig boldog tulajdonosa vagy a Premium Passnak, még több bónusziti markod, valamint a Kalóz Emporium is tartogat újdonságokat, mint például az új, elbővölő bővályos ennivaló angyalítődői elragadó drága cukjari aranypofa zabálni való bájos helyes márnivaló pagyok. Nektek hogy tetszik az új szezon? Melyik a kedvenc újításatok? Osszátok meg véleményeket kommentben, és ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot. Ha napra kész szeretnél lenni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videót töltök fel. Sziasztok!